Mátyás király meg a juhász. Egyszer, amikor Mátyás király az országot járta, rásteledett, és egy juhásznál éjszakázott. A juhász éppen birkapaprikást főzött, meghívta a vendégét is, mert nem tudta, hogy az maga a király. Mikor esznek, egyszer csak a király bicskájára egy olyan darab hús akadt, ami nem kellett neki. Aztán visszalökte a bográcsba. Erre a juhász fogta magát, a kése nyelével egy nagyot csapott a király kezére. Tanuljon meg becsületesen enni, azt mondja. Megették a paprikást, reggel köszöni a király a szállást, meg a vacsorát, és azt mondja a juhásznak, hogy látogassa meg őt Budán, mert ő ott a Varga királynál. Olyan bocskor szabok kennek, azt mondja, hogy haláláig eltart. Mikor hazaért, mindenkinek mondta, hogy ha jön egy juhász, csak igazítsák hozzá. Nem sokára el is jött a juhász, kérdezi a palota kapujában az őröket, hol van a Mátyás király vargája. Azok aztán vezetik is mindjárt a királyhoz. Csak bámult a juhász, mikor látta a szebbnél szebb szobákat, hát még mikor látta az ő ismerősét a fényes urak közt. A király szépen fogadta a juhászt, mindjárt hívta ebédelni, de a lelkére kötötte, hogy ezeket az urakat is tanítsa meg enni, mint ahogy őt. Leültek az ebédhez, hát az egyik úr mindjárt visszalöki a késéről a tálba, amit kivett. A juhász meg a késnyelével egy jót rácsapott a kezére. Tanuljon meg az úr emberségesen enni. Az urak mindjárt előrántják a kardjukat, hogy összevagdossák a juhászt, de a király azt mondja, hagyjátok csak, engem is így tanított meg emberségesen enni. Na, mikor vége van az ebédnek, így szól hozzá a király. Mutassa meg Kende ezeknek az uraknak, hogy szokott a juhász nézni a birkái után. A juhász mindjárt rátámaszkodik a botjára, aztán néz. Azt mondja a király az uraknak, próbáljuk ki, mennyit bír el ez a juhász. Azzal fogja a drága szép köpenyét, és ráteríti a juhászra. Int az uraknak, hogy ők is csinálják utána. Mikor már mind ráterítette a köpenyét, azt mondja a király. Gazember az, aki ennek a juhásznak nem ad 10 aranyat a saját köpenyéért. Nem nagyon tetszett az uraknak, de mindegyik, aki levette a köpenyét, adott neki 10 aranyat. Alig fért bele a juhász szőre ujjába. Na, azt mondja a király, most már mehet földi, olyan bocskort vartam Kennek, hogy haláláig eltart.